My First Mock Zsolti jóvoltából most egy kockasztóros mockkészletet mutathatok be nektek, ilyen még nem volt a csatornán, ugyanis kölcsön adta nekem ezt az országház mockot, úgyhogy ebben a videóban ezt a kis készletet fogom megépíteni és bemutatni nektek. Zoli vagyok, és ez itt az összeraklat. Tartsatok velem! Nézzük meg gyorsan ezt a picike kis dobozt. Bal felső sarokban ott van a Kocka Store felirat, Budapest Series, ha jól tudom, több budapesti látnivalót is megterveztek már. Mockverzum 18-20-os készlet, angolul és magyarul is látjuk az országház nevét. 20-25-03-as mock, középen a kis készletünk sematikusan, pontosabban ugye ide renderelve. Ha jól tudom, akkor Schilling Gabriel tervezte, és 242 darabból áll. A Kocka Store egyébként elég jól beindult, és a közelmúltban egész sok mock készletet adtak ki. Tényleg vannak köztük nagyon-nagyon ötletesek és pofásak is. Az egyik oldalán láthatjuk a parlamentet teljes valójában, vagyis hát egy szegletét, de a valós parlamentnek. A másik oldalon szintén a készletet. A tetején a méreteket, 16 cm széles lesz, és a hátulján még egy-két információt mutatja, hogy a Kossuth teret, valamint az országházat, a főhomlokzatot a Dunáról nézve, és hátulról is láthatjuk a kis készletünket. Ahogy mondtam, ezt a készletet kölcsön kaptam, egyszer már össze volt rakva, Zsolti szétkapta, hogy itt vannak egy zacskóban az elemek, az útmutatót pedig egy kicsike kis papírkán találjuk, mint ahogy a mock készleteknél megszokhattuk. Úgyhogy én el is kezdtem az építését, gyorsan letöltöm az útmutatót, és utána, hát itt most nem lesz építési fázis bemutatás, hanem a készterméket nézzük meg mindjárt. Elkészült az épületünk, nem volt egy hosszú építés, viszont szerintem zseniális megoldásokat alkalmazott a tervező Gabriel ezzel le a kalappal, ugyanis tök egyedi csatlakozási mechanikákat alkalmazott. Voltak olyanok, amikkel még nem is találkoztam, pedig azért már több mock készletet összeraktam. Szerintem az útmutató is tök jó volt. Ha jól tudom, My First Mock Zsolti például azt külön nehezményezte, hogy volt egy-két része az útmutatónak, ami számára nem volt annyira egyértelmű, vagy legalábbis szerintem máshogy is meg lehetett volna csinálni, de én hát ezzerszer rosszabb útmutatókkal találkoztam, sőt, bárcsak ilyen lenne minden útmutató. Azért volt benne forgatva, eléggé szét volt bontva a kis elemszámhoz képest, úgyhogy szerintem az útmutató az tökre rendben volt. Az elemek minősége is tök jó, ugye Lego elemeket használnak a Kocka Store mockoknál, szép a színek, az épületen a vörös-fehér szín dominál, előtte ki van alakítva a kis parkrész néhány zöld elemmel, a talapzata masszív, azt kellett először megépíteni, egy-két színes elemet is bevetettek. Amit én hiányolok, hogy esetleg egy parlament felirat, egy kis plakett még kerülhetett volna elébe, és hát nem is parlament, mert igazából ez a itt ülésező országgyűlésnek az idegen nyelvi verziója, ami átragadt az épületre, hanem úgy az országház. A neve országház hivatalosan, és ugye 1900-as évek elején adták át, és Stein Imre tervezte. Sok kis apró elemmel kellett dolgozni, de igazából nem jelentett problémát, mert könnyen összepattantak. Egy-két olyan rész volt, ahová a nagyobb ujjúak kicsit nehezebben férhetnek hozzá, nekem ezzel sem volt problémám, mert kicsik az ujjaim, szerencsére, ennek már sokszor vettem hasznát, szóval összességében én nagyon elégedett vagyok vele. Itt a két szárnya, két oldala, eleje, hátulja, ugye, ami a Duna felé néz, valamint ami a park rész felé néz, meg nem árt, hogyha mindkét torony részbe ugyanúgy beledugom ugyanannyira ezt a kis rúdelemet, de mindegy. Úgyhogy hát sok mindent erről a készletről nem lehet beszélni. Amit szeretett volna Gabriel vele átadni, az tökéletesen sikerül, felismerhető, és még egyébként ez a polcon is jól mutat. Hogy kicsit beszéljünk az árról is, sokszor látom a Facebook hirdetések, posztok alatt, egyébként most nem tagadom, én is volt, hogy megjegyeztem már, mikor láttam egy gyárat, hogy egy picit meghúztam a számot, de érthető lényegében az áruk ezeknek a mock készleteknek, ugyanis dobozt kell dizájnolni, tervezni, ott az útmutató maga, most nem tudom, hogy Gabriel készítette, vagy azt is készítették, mert ugye akkor az is pénz, ott vannak a Lego elemek, amiknek egészen
elszállt már az áruk, és még egyre megy feljebb. Úgyhogy őszintén szólva, én megértem azokat is, akik drágálnak 1-2-300 darabos készletért 10-20 ezer forintot kiadni, de a másik részről is meg lehet érteni a forgalmazó tervezőt, ugyanis az meg nekik nem jó, hogyha nem jön ki haszonra a dolog. Úgyhogy 100 szónak is egy a vége. Szép kis készlet, nem is tudom, hogy ez microscale vagy midi-scale, ez már inkább micro lehet, szerintem ezekkel a scale-ekkel annyira nem vagyok tisztában. Úgyhogy majd én ezt passzolom vissza Zsoltinak, hogyha legközelebb jön, de örülök, hogy bemutathattam, hogy összerakhattam egy ilyen kis mockkészletet is. Hogyha az összes készletük ilyen minőségű, megnéztem, hogyha jól tudom, akkor 17 mockkészlet jelent már meg, akkor nem panaszkodhat senki. És vannak tök ötletes készletek is tényleg, például a kutyák is, azok is egyediek. Köszi még egyszer, Zsolti, hogy a rendelkezésemre bocsátottad ezt a készletet. Hogyha a jövőben lesz még lehetőségem, akkor lehet, hogy mutatok be kockasztóros mokkot. Azt nem ígérem, hogy én fogok venni, de hogyha valamiképpen majd hozzájuk jutok, akkor lesz még itt a csatornán. Köszönöm, hogy velem tartottatok, hogyha tetszett a bemutató, akkor iratkozzatok fel, lájkoljátok a videót, írjátok már meg kommentben, hogy ti vettetek-e már, raktatok-e már össze kockasztóros készletet, és ha igen, akkor hogy tetszett. Én pedig hamarosan jövök a következő bemutatóval, ami valószínűleg ismét egy moduláris épület lesz, ugyanis érkezett egy, és ez úgymond sürgős, hogy összerakjam és bemutassam, úgyhogy hamarosan érkezem. Simpsons családos készlet. Szóval, mára ennyi volt, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, további szép napot nektek, sziasztok!